Sziasztok! Most nem régen volt a Sávod a Tóra adás ünnepe, ez kapcsán szoktak mesélni a következő tanmesét. Egy öreg paraszt ír egy levelet a fiának, és azt mondja neki, figyel, én már fáradt vagyok, nekem nincs erőm, már egy pár éve, hogy nem szántattam, nem vetettem, nem csináltam semmit kint a mezőn, kérlek, gyere! Segíts egy kicsit, kár, hogy nincs semmiféle termés kint a mezőn. Erre a fia azt válaszol neki, kérem, apu, ne csinálj semmit kint a mezőn, mert mindenféle kincsek vannak ott elrétve, kérem, hagyja, ne csináld ott semmit. Az apja megkapta ezt a levelet, erre mit csinált? Rögtön megszervezte, kért segítséget és minden, és felszántották az egész mezőt, mert azt hitte, hogy találni fog ott kincseket. Másnap kap egy levelet a fiától, azt mondja, apu, mindent megtettem, hogy a szántás meglegyen. Vagyis egy fontos tanítás van itt ebben. Az ember azt mondja, én fáradt vagyok, nem tudok tanulni, nem tudok elmélyülni, nincs időm, nincs idegem. Ez hazaállás kérdése, akarat kérdése. A paraszt is azt hitted neki, nincs ereje szántani is kint a mezőn, de amikor hirtelen megtudta, hogy milyen kincsek vannak ott, akkor lett ambíciója és lett ereje. Hasonlóképpen az ember elgondolkodik, mit jelent az, amikor Tórát tanulunk, az a legnagyobb kincs, amit el lehet képzelni, hogy az Istennek a bölcsességet el tudunk sajátítani. Attól a perctől kezdve lesz az embernek ereje, és ideje, és türelme, és sok Tórát fog tanulni. Köszönöm szépen!